Jó napot kívánok! Számításaim szerint, hogy egy hónappal ezelőtt volt egy beszélgetésünk itt a Másrészről című műsorban arról, hogy mit jelent a konzervativizmus, mit jelent a jobboldaliság ma Magyarországon. Ennek egyik apropója az volt, hogy nemrég készült a Tárkinál egy felmérés, pontosabban 22-ben készült, de tavaly ősszel, kora télen publikálták az eredményeket, és sokakat meglepett, hogy úgy tűnt, hogy a magyar lakosság nagyobb része, valamilyen több mint 50%-a jobboldali konzervatívnak mondható a válaszok alapján, ami persze nem azt jelenti, hogy ez egy meggyőződéses világképen alapuló szemlélet, de hogy azok a toposzok beépültek az emberek gondolkodásába valószínűleg, amik az elmúlt 12-13 évben a Fidesz által sugallt nemzeti politikában és egyebekben meg nyilvánult. Kicsit változott a kép talán, vagy nem? Ez az egyik és induló alapkérdés a mai műsorban, majd innen kezdjük. Azzal, hogy megjelent Magyar Péter, a Magyar Péter jelenségről most már lassan beszélhetünk. Vajon ő mit képvisel? Vajon ez az állapothoz képest, amit a Tárki felmért, jelenthet-e majd egy elmozdulást, vagy pedig jól eltalálta, hogy egy már inkább jobboldaliságban gondolkodó választói tömeget majd megfog? Erről is beszélünk a mai műsorban tehát. Első vendégem, Stumpf András, szerkesztő, újságíró, az Válasz Online társalapítója. Szia! Szervusz! Mielőtt bejöttünk, volt egy kettő mondatod, amiből én azt vettem le, hogy nem tartott sorsfordítónak ebből a szempontból a Magyar Péter eddigi megnyilatkozásait, vagy rosszul vettem le? Már abból a szempontból, hogy ő majd megváltoztatja a magyarság hozzáállását a világhoz. Tisztába teszi ezt a jobboldali konzervatív lebegést, hogy mi az, ami ide tartozik, és mi az, ami az eddigi kormány számára, vagy kormányban inkább csak a hazugság és a jelmez volt, és nem az igazi ideológiai alapállás. Szerintem ezt maximum tudósok szálazhatják szét, és ez a tömegeket általában nem szokta érdekelni teljesen érthető módon, hogy akkor ki hol húzza meg a konzervativizmus határait, és akkor most az konzervatív politika el vagy sem. Ezek ilyen akadémiai tudományos viták szoktak lenni. Politikusoknak sosem dolga ez, és hogy Magyar Pétert megnézzük, ő most nem akadémikusnak jelentkezett be, hanem politikusnak nagyon határozottan. Úgyhogy szerintem egyszerűen csak használja azokat, azt a tudást többek között, ami ebből az általad is idézett Tárki felmérésből is tudható. Meg amúgy, ami neki jól állhat. Tehát ez elég furcsa lenne, hogyha most megpróbálna előadni magát szélső balosként, miközben még két hónapja ott dolgozott a kormány környékén, és az egész szocializációja tudhatóan. Világos, viszont nagyon határozottan elhatárolódik a jelenlegi ellenzéktől és minden baloldali párttól. Így van. Ezt a vonalat meghúzta. Ezt nagyon, nagyon határozottan meghúzta, hogy igen, és egyébként ez is csak ez egy jó politikai húzás szerintem. Ezzel így még nem próbálkozott senki, hogy tényleg ki is, úgy, hogy ki is tart emellett az álláspont mellett. És többen próbálkoztak már, ugye így jött az LMP is képbe, hogy akkor ő se ide, se oda nem tartozik, lehet más a politika. Ez a Gyurcsány és Orbán együtt tették tönkre hazánkat narratíva. Ez már többször megjelent a ez magyar politikában. Előjött, csak hogy aztán a végén, általában a választási rendszer törvényszerűség miatt valahogy mindenki összegyúrt. Kénytelen volt összegyúrcsányozódni, így aztán könnyen el lehetett mondani. Most a Magyar Péterre már most mondják, hogy így baloldali, úgy baloldali, ami azért is, hát nem tudom, hogy kontraproduktív lesz, nyilván a fideszes törzstábornak véletőleg bármi hihető, de azért azon kívül szerintem elég kontraproduktív. Ha megnézzük Magyar Péter megnyilatkozásait, még csak nem is jobboldaliságról, vagy konzervativizmusról beszélnék, hanem konkrétan fideszességről. Fideszességről? Tehát kifejezetten, tehát az a fajta, hogy is mondjam, ilyen Vas Albert idézetekkel tűzdelt szöveg, az európai föderalizmus elleni kiállás, stb. Ezek kifejezetten a Fidesznek a megközelítés kulturális kódjai, és egyébként nem csak kulturális, hanem politikai törekvése is. Az, amikor... De hát onnan jön, érthető. Persze, eddig. Persze, azt mondom, hogy az érdekes nem ez ebben. Az érdekes az, hogy ennek ellenére, vagy ezzel együtt, milyen nagy egyébként ellenzéki, és nem annyira jobboldali, meg nem annyira konzervatívnak mondható tömeget is meg tud szólítani. Igen. Itt ez az izgalmas ebben a történetben, hogy van az, hogy mert nem csak azokat tudja megszólítani, nyilván, de hogyha megnéztük a Kossuth teret, én mondjuk egy picit oda néztem személyesen is, hogy ne a számháborúból kelljen a végén, hogy akkor most hogy volt hamisítva a kép, meg nem tudom, hanem a saját szememmel lássam, hogy mekkora az a tömeg. Nagy volt a tömeg, tényleg nagy volt. És sokféle. És sokféle. És hát ott voltak azok is, akik a már
ügyes tüntetők, akiknek már van ebben tapasztalata, mert mindig tüntetnek, ha bármi Orbán ellenes megmozdulás van, ők is ott voltak, és nyugodtan meghallgatták a Demjén Ferencnek a egyébként a Fidesz számára írt dalát, és ott dudorázták. És tiltakozott nem, is Demjén ellen. Demjén tiltakozott, de azok az emberek viszont nem mentek haza, nem fordultak sarkon, és nem mondták azt, hogy jó, akkor köszönöm, nekem ennyi volt, mert itt olyan kulturális kódokat kapok, ami a Fidesz képviselő. Ami ellentétes azzal, amit én érzek a világra. Itt messze nem erről van szó, és ez mutatja, hogy mennyire nem számít pillanatnyilag az, hogy milyen ideológiák, világnézetek vannak, egyébként már nagyon régen nem számít. Az érzületek, ilyen érzületfelböffenések vannak, és az érzületben most az a fontos, hogy van valami új szereplő, aki lehetőség. És lehet, hogy ő majd elsöpri azt, amit egyébként nem szeretünk. Tök mindegy, hogy egyébként ő most Vas Albertet küld, de azért most fölrakott egy Radnótit is a színpadra, szóval kezd figyelni erre is. Abszolút, figyel erre is, de hát, igen, tehát, hogy alapvetően egyelőre még azt sem látom, hogy lenne egy kiforrott, mondjuk kulturális, saját, a Fideszétől eltérő, de jobboldali vagy konzervatív képe. Hát nagyon nem is lehet, mármint Magyar Péternek, nem is lehet egyelőre, baromi gyorsan történnek a dolgok. Tehát tényleg 2 hónappal ezelőtt indult az egész sztori, azt hiszem napra pontosan 2 hónapja igen, volt a Partizán interjúja, most amikor beszélgetünk. Hát 2 hónap alatt nem lehet egy egész világképet, meg kultúrképet, meg mindent kialakítani, azt tudja hozni, ami ő jött. És lehet, pedig, hogy nem is baj, mert ugye nem is ez a célja, mert az indítatása sem ez volt, és éppen a te munkatársad volt, aki a Partizán interjút lingvisztikailag elemezve kimutatta, hogy Magyar Péter 90%-ban arról beszél, amiről Orbán. Nem, a Partizánban Magyari Péter kollégám mondta el, a Kossuth téri beszéddel kapcsolatban. Ja, ott mondta el. Ott vette végig Magyari kollega. Ja, hogy a Kossuth téri beszédet igen, elemezte, aznap este a Partizánban elemezték a Kossuth téri beszédet, és ő volt az egyik vendég, és ő szépen végigvette már ott, nagyon ügyesen kijegyzetelte, meg rátalált a kollégám, nagyon jó a Válasz Online-nál együtt dolgozni vele egyébként, hogy igen, ez a mondat, ez 2002 Orbán Viktor. Aha. Ez a mondat, ez 2006 Orbán Viktor. Tehát, hogy még konkrétan a mondatok is, a szóhasználat is abszolút a 2000, főleg a 2002-es Orbán Viktor, és hát maga a gyűlés, hát gyakorlatilag egy békemenet. Tehát semmi más nem történt, mint azt mondta, hogy aha, szoktak vonulni innen, valahonnan a Kossuth térre. Hát akkor csináljuk mi is ezt, hiszen láthatóan működik. Uh-huh. Tehát, hogy gyakorlatilag ez persze idegesítheti is most a Fideszt, hogy hát van egy know-how, amit ők így kitaláltak, kikísérleteztek, és tényleg működik, és akkor valaki azt mondja, hogy jó, hát ha működik, akkor mi is használjuk. De hogy van az, hogy gyakorlatilag a rendszer egészét képviseli ezekkel a beszédében is tetten érhető elképzelésekkel, ugyanakkor a kritikáját is adja? Hát bőven lehet. Tehát, hogy az, hogy erre van egy nagyon egyszerű feloldás, és szerintem Magyar Péter is ezzel oldja föl, amikor éppen mondjuk megkérdezik erről, talán már volt erre példa, hogy hát a Fidesz az nem képviseli valójában azt, amit állít. Uh-huh. Én meg valójában képviselem azt, amit állítok. Tehát az lehet, hogy mondjuk ugyanúgy szeretjük a Vízszalad a kőmarad Vas Albert verset, és a fideszes politikusok is ezt szokták posztolgatni össze-vissza, meg én is ezt posztolom, csak én egyrészt ezt komolyan gondolom, másrészt én nem lopok. Uh-huh. Tehát, hogy ez az üzenet, ez egyébként sokaknak átmehet, és azoknak pedig, akiknek egyébként kulturálisan nem megy át, vagy azoknak pedig elég az, hogyha azt látják, hogy van benne potenciál, lehet, hogy ő lesz az, aki megszabadítja őket végre Orbán Viktortól, hiszen erre már olyan régóta várnak ezek az emberek, hogy valójában nem fognak fennakadni azon, hogy ezért nem fognak rászavazni, hogyha egyébként esély lenne Orbán leváltására, mert egyébként ők nem annyira szeretik a Vas Albertet. Szóval ez lesz a kisebb. Mm-hmm. És ez szerintem egyébként ezt egyelőre jól méri föl, meg hát valamilyen karaktert, meg arcélt kell adnia magának. Először próbálkozott egyébként Magyar Péter ezzel a mindenkihez beszélek, középre beszélek szöveggel. Ugye az első szövegeiben, első beszédeiben abszolút arról beszélt, hogy mindegy, hogy hívő, vagy ateista, vagy akár mindegy, a lényeg, hogy magyar. És igen, ez tehát volt. Mindegy, hogy jobboldali, baloldali, liberális, igen, vagy akár. Fogjátok meg egymás kezét, igen, és igen, akkor mindegy, és hogy... Még itt is ez volt a Kossuth téren is, és egyébként nyilván ez muszáj is, tehát hogy akkor, hogyha szeretne nagy tábort építeni, és hát mindenhonnan szerezni szavazókat, ezt fölismerte, ugyanakkor saját magáról meg nem tagadja, nem egy ilyen színtelen, szaktalan valami, hanem tényleg nem csak a Vas Albert vers, hanem például olyan politikai programpontokban is gyakorlatilag a Fidesz, mintha a Fideszt hallanánk, hogy
Ukrajnában le kell zárni a háborút, és tárgyalóasztalok mellett kell, és meg kell ejteni a vérontást. És most már éppen Gulyás Gergelynek ma csütörtökön küldött levelében, nyílt levelében, már csak azt se tette hozzá, amit még egyébként a március 15-i beszédében elmondott, hogy de azt le kell szögeznünk, hogy Oroszország az agresszor. Most egyszerűen csak azt mondta, hogy ne mondjátok rólam, Gergő, hogy baloldali vagyok, sose voltam baloldali, és nem is leszek. Ugye ez most ennek a műsornak a témájához passzol, amit a ma reggeli üzenete. Nem mondjátok, hogy háborúpárti vagyok, mert be akarom, én is azt szeretném, hogy minél előbb véget érjen ez a háború, és még nem, ne hazudjátok még rólam azt, hogy valamit még mondott. Igen, ezért bicsaklik meg a Fidesz eddig bevált ugye, karaktergyilkosság az ő esetében, mert visszajött. Mert amivel vádolják, az expressis verbis kimutatható, hogy nem igaz, ettől még, és ettől nem sikerül. Ettől még ez egyáltalán nem biztos, hogy ő sikerrel van ítélve, tehát azért azt láttuk már, hogy például 2018-ban már minden ellenzéki párt az általam nagyon kevéssé kedveltek is, kimondták addigra, hogy nem, ők nem szüntették meg még a határkerítést, nem bontanák le a határkerítést, megtartanák a határkerítést, és a migráció az nem lehet ellenőrizetlen és tömeges. Addigra már mindegyik eljutott, mert kezdetben valóban voltak például Kunhalmi Ágnesnél elég furcsa megszólalások ez ügyben, de addigra ezt mondták magukról, hogy ők ez. Ettől meg a Fidesz nyugodtan kiplakátolta egybe Vona Gábor, Gyurcsánnyal, meg mindenkivel, hogy lebontanák a határkerítést. Már hiába beszéltek róla, hogy nem. Igen, tehát hogy alapvetően bőven láttunk már olyat a mai magyar politikában, hogy teljesen mindegy, hogy te mit állítasz magadról, hogyha óriás plakátokon kiplakátolják rólad az ellenkezőjét, akkor az hatni fog. Lehet, hogy most ez megfordul, nem tudom, mert valahogy ez a gépezet most legalábbis a Magyar Péter jelenséggel kapcsolatban nem eléggé hatékonyan működik a Fidesznél. Még. És eléggé nagy zavart is látni ott, igen. De talán érdemes tovább tágítani ezt a kört annyiban, hogy ugyan sokszor elhangzott, hogy nincs már értelme, és András is említette, hogy jobboldaliságról, baloldaliságról beszélni fundamentálisan. De mégis ezeket a fogalmakat használjuk, amikor úgy próbálunk orientálódni a politikai palettán, akár csak azért, hogy az ember keresi a saját helyét, úgyhogy szerintem innen folytassuk. Ungvári Rudolf, gépészmérnök író, mondhatni sokféle titulust, közíró. Hallgattad a beszélgetésünket. Én azzal fejeztem be Andrással, hogy azért visszatérnék fundamentálisan ahhoz, hogy jobb és baloldal, pontosan amiatt, mert a Fidesz politikájának egyik lényege a megosztás, a megosztottságra építés, hogy a tömegeket válasszuk ketté, vannak a mi pártunkon lévő, és mindenki más ellenség, és az általában a baloldal, aztán, hogy az ilyen baloldal, olyan baloldal. Hogy te azt gondolod, hogy, vagy te mit gondolsz arra, hogy érdemes-e még e kettő mentén gondolkodni, hogy ez az ország milyen jobboldali, baloldali, konzervatív, baloldali hagyományokat szenved még mindig, vagy van valami új fordulat, és van-e értelme a jövőben azt mondani, hogy egy konzervatív, jobboldali politizálás az még mindig eredményesebb lehet, mint ami jelenleg van? Hát a politizálás eredményessége mindig az adott ország politikai kultúrájának a függvénye. Nem lehet az adottságokkal szembe menve eredményes politikát folytatni, és ezért gyakorlatilag Magyarországon jelenleg már semmiféle esélye nincs annak, hogy egy igazán euróatlanti típusú demokratikus politikát lehessen megvalósítani. Miért? Annál az egyszerű oknál fogva, hogy a baloldaliság és a jobboldaliság, ahogy a konzervativizmus is, a liberalizmus is, ezek mindegyike demokratikus irányzat, de ami Magyarországon kialakult, az ezeknek az elfajulása. Csak hogy a korszellem jelenleg nem a baloldaliság és a liberalizmus elfajulásának kedvez a történelmi vereség miatt, ami 1990 körül bekövetkezett, hanem a jobboldaliság elfajulásának, és ezáltal gyakorlatilag egy szélső jobboldali rendszer szilárdult meg Magyarországon, egy nagyon lassú, közel 30 éves fejlődési folyamat eredményeképpen. És mit összérső? Mitől szélsőséges ez? Például attól, hogy egy demokratikus, bal, jobb, konzerv, lib soha nem mondja azt, hogy politikai ellenfeleim ellenségek. Ja, hát a szélsőségesség alapvető kritériuma, amit már Carl Schmitt megfogalmazott 1933-ban a politikairól szóló írásában, hogy a politikában csak barát és ellenség van. És ez a
gyönyörű fasiszta vízió az egész Orbáni garnitúrát már a 80-as évek vége felé, amikor egyetemi tanulmányaikban megismerkedtek Carl Schmitt műveivel, valósággal megtermékenyítette, és eznek a politikai kulturális alapjáról tulajdonképpen indították el a jelenlegi rendszerük kialakítását. Ez egy olyan elképesztően következetes folyamat volt, amelyben élesen megmutatkozik, hogy a politikai fejlemények és a történelmi fejlemények nem csak egy adott politikai kultúra függvényei, hanem azoknak a véletleneknek is, hogy milyen személyiségek jelennek meg. És Magyarországon ilyen személyiségek jelentek meg, mint ez az Orbáni kör, amely mondjuk szociológiailag maffia körnek látszik, de tisztán politikailag egy szélsőjobboldali, tulajdonképpen az egykori fasizmus rettenetes, a klasszikus fasizmus bukása után a demokrácia álarcában feltámasztott fasisztoid rendszert alakított. De ez is egy álarc. Mert valójában az emberek ma ezt kezdik el nézni, hogy ténylegesen mit csinál a kormány. Az oktatásban mit csinál, a külpolitikájában, és ott most már ezek, nem ezek a mérlegelések fontosak egy ember számára, hogy most ez mennyire prefasiszta vagy nem, hanem az, hogy mit csinál, nem? És a Magyar Péter pontosan ezekre a pontokra igyekszik rámutatni. Bocsánat, András. Csak az a vicc, hogy a rendszer éppen ezeket az abszolút, tulajdonképpen totális hatalmat biztosító szélsőjobboldali intézményesülést valósítja meg azáltal, hogy hát érvényesíti a kizárólagos vezér szerepét, csak nincs lerögzítve, érvényesíti a tekintélyelvet, érvényesíti az erőelvét, és mindig szüksége van egy ellenségre, éppen a barát ellenség koncepció alapján, amellyel szemben mozgósítani tud. Na most az a nagyon érdekes folyamat, ami Magyarországon is lezajlik, de tapasztalható Olaszországban Meloni esetében is, és tulajdonképpen még Le Pen esetében is, hogy az euróatlanti demokrácia körülményei között ezek az irányzatok is domestikálódnak, és lágyabbá, nem csak rejtettebbé válnak, hanem nem annyira agresszívé. És valójában a Magyar Péter megjelenésével az Orbáni rendszer alapvetően agresszív jellege egy domestikált formában, eladhatóbb formában jelenik meg, miközben maradéktalanul megőrzi az egész a magyar fasisztoiditásra jellemző, tehát a magyar szélsőjobboldaliságra jellemző összes tüneteit. Ha megnézzük a magyar konkrét nyilatkozatait... Igen, erről beszéltünk, Andrásék ellemezték éppen a beszédét, és ott említette is az első. Mi nem fasisztoidnak neveztük el, hát véletlenül sem. Ezt senki nem nevezi annak, mert én tudom, hogy ezzel nem lehet átjönni. Én ezt tudomásul veszem, csak én engedtessék meg, hogy használjam. Nekem meg, hogy engedtessék meg, hogy ne értsek mindennel egyet, amit elhangzott. Egy csomó dologgal egyébként igen, az, hogy a szélsőségesség korát éljük világpolitikailag is, azzal tökéletesen egyetértek, azzal nem, hogy kizárólag a jobboldali szélsőségességét. Itthon egyébként az, hogy a Fidesz hogyan tolódott jobbra, és még jobbra, és még jobbra, annak meg története van. Carl Schmittnek a behozása is nagyon fontos, de nem 1989 meg 90 környékén, gyakorlatilag nem volt hatása Carl Schmittnek akkor még a Fideszre. Amikor lett, az a 2010-es évek után, a 2000-es évek végén, ez amikor akkor ifjú Békés Mártonok, Megadja Gáborok elkezdtek felnőni, és nagy tanulmányokat is írtak arról, hogy valójában Carl Schmitti alapokon kell megteremteni a kormányzást. Ennek megvan az ideológiai alapvetése Békés Mártonnál, ezer hivatkozással meg Megadja Gábornál, tehát ez egy létező jelenség, amelyet leírt, abszolút, csak hogy szerintem
ez egy folyamat volt. Tehát nem úgy nézett ki, hogy itt már 89-ben kásmiti alapokon valami fasisztoidat akart létrehozni az Orbán Viktor meg a haverjai, hanem abszolút, abszolút, hát én még azért fasisztoidnak nem nevezném most sem, de szélsőségesnek igen, és a PAPS abszolút ilyen vezérközpontú történetet hoztak létre, ezt mindjárt látjuk. Világszerte viszont, tehát Magyarországon valóban ez történt, és ez a meghatározó. Ezért amikor itt beszélünk arról, hogy egyébként a baloldali szélsőségek korát is éljük, tehát nem általában, tehát teljesen a szélsőségek korában vagyunk. Tehát amikor ugye Amerikában megint Trump lesz véletlenül az elnök, vagy jó esély van rá, akkor ott mondhatjuk, hogy a jobboldali szélsőség, de amikor az ellenfele pedig a woke kultúra, akkor az meg a baloldali szélsőség. Tehát amikor tényleg azon vitatkozunk, hogy akkor már a feministák, meg a J.K. Rowlingok, meg minden kéri ki maguknak, hogy bocsánat, hát hadd nevezzek már egy nőt nőnek, meg efélik. Tehát a valóságról alkotott képnek a teljes szétzilálása megy a baloldalon, mint mainstream, és nagyon-nagyon népszerűbb szobordöntéssel, mindennel erőszakos akciókkal dúsított történet, akkor azt látjuk, hogy a szélsőségre a válasz a szélsőség lett, és pont annak nem nagyon maradt tere, ami mondjuk a klasszikus jobboldali, baloldali kultúrát, megbeszéljük egymás között, hogy mit gondolunk, miben nem értünk egyet a világról, merre kéne tartanunk. Na ez tényleg nagyon-nagyon eltűnőben van, csak szerintem, ha világot nézzük, akkor ez egyáltalán nem csak jobboldalon, hanem baloldalon is eltűnőben van. Hát olyannyira, hogy most egyetlen közbevetés, nem akarom elvinni ebbe az irányba, de én magam egyenes következményként látom, amit most Trumpf András elmondott a baloldali liberális szélsőségességről, azt a új antiszemita, anticionista mozgalmat, ami kibontakozott az egyetemeken, Nyugat-Európában, Amerikában, és áttevődött az utcákra. És abszolút baloldali. És abszolút baloldali. Abszolút baloldali szélsőség, így van. Az a helyzet, hogy szélső baloldali politikai rendszer, ha most Venezuelától eltekintünk a kelet-ázsiai, koreai, meg egyéb fejleményekről, mert ez az egész demokrácia, ez kizárólag az euróatlanti kultúra terméke, nincs. Mert a woke kultúra, a genderizmus olyan jelenségek, melyek a demokrácia pluralizmusában jelennek meg, és ott természetesen igyekeznek hangadó szerepet játszani. De nincs politikai rendszer, amely ezekre épülne. Ezzel szemben jelenleg a szélső baloldaliság eszmerendszerére valóban épül politikai rendszer, illetve vannak olyan mozgalmak, mint Nyugat-Európában is, meg maga a trumpizmus is, amely abba az irányba tör, hogy egy ilyen rendszert megvalósítson. A palesztinbaráti szélső baloldaliság természetesen jelen van, de nem lehet azt mondani, hogy van egy palesztinbaráti szélső baloldali rendszer bárhol az euróatlanti kultúrán belül, ami késik, nem múlik, tehát én nem azt állítom, ezek egymást... Ezek cserélnek történelmi korok különböző hullámzásaiban. Jelenleg tulajdonképpen szegény Nolte, aki azt mondta a klasszikus fasizmus idejére, hogy a fasizmus a maga korában, hát tévedett. Most lesz a maga kora. És ez majdnem, hogy egy orwelli vízió megvalósulása, ami lezajlik, és visszatérve a magyar viszonyokra, ugyanakkor pedig, amikor megvalósul és szinte teljessé válik Magyarországon az a politikai kultúra, amelyet az Orbáni meghatároz, akkor megjelenik az ezzel szemben rendszeren belüli mozgás. Körülbelül úgy, ahogy a rákosista diktatúra idején megjelent szintén a rendszerrel szembeni mozgás, miközben teljesen rendszerhű és rendszerkompatibilis volt. A magyar megjelenése szinte semmiben sem különbözik Nagy Imre megjelenésétől 53 és 56 között, csak ő egy Rákosi nélküli szocializmust, sztálinizmust akart. Nagyjából igen. Ki is mondta. Pláne az elején ez világos. Ez az ember még a halála előtti pillanatban is a nemzetközi munkásmozgalomhoz fellebezett. Tehát nem tudott erről sohasem leválni, annak ellenére, hogy 56-ban gyönyörűen sodródott a tömeghatással. És 58-ban meg hőssé vált tényleg. Igen, természetesen. Szóval az ember nagyon gazdag jelenség, és még a Magyar Péter is hőssé tudna válni, úgyhogy én nem akarom determinálni az ő személyiségét, de hát ha megnézzük azt, amit a 444-ben egy olyan interjút adott, hogy az EU kettős mércét alkalmaz a kelet-közép-európa államok a szemben. Hát ez az Orbáni szöveg.
És magyar jó, szerint... csak hát van benne igazság akkor is, mikor Orbán mondja, meg akkor is, amikor a Magyar Péter mondja. Tehát hogy az a helyzet, hogy aki ott dolgozott, meg mondjuk szakújságíró, az ezt tapasztalja, megint csak Magyari Péter kolléga, nem magyar, hanem Magyari Péter kollégámat tudom ajánlani, aki hosszan megírta, egyeztetve az összes ilyen szereplővel Brüsszelben, hogy hogy van az, hogy a lengyelek megkapják azt a pénzt. Tehát, hogy igenis vannak, amíg a bizottságnak is politikai... Ez hozzátartozik a politikai mozgás kompromisszumos és a tiszta erkölcsiség szempontjából negatívként megítélhető jelenségeihez. Ebben persze nincs egy olyan tünet, hogy az Európai Unióban ideológikusan természetesen egy van. Ha az EU a szélsőjobboldali tendenciákkal szemben fellép, akkor fel kell lépnie rigorózusan és ellentmondás nem tűrően. Nincs kompromisszum se fasisztákkal, se kommunistákkal, ahogy nincs kompromisszum a klónjaikkal sem. Tehát ilyen értelemben az EU-nak az Orbáni rendszerrel való keménysége és a lengyel demokráciával való megengedősége egy politikai játszma keretein belül végül is mégis illeszkedik abba, hogy kíméletlenül fel kell lépni. Sajnos az a probléma, hogy nem lép elég kíméletlenül fel, tehát ez a demokrácia természete 1936 és 39 között elég hosszú idő tartott, míg a nyugat-európai demokráciák rájöttek arra, hogy semmiféle megbékítésre nincs lehetőség. De nézzük meg, miket mond még a magyar. Tévesnek tartom személy szerint azt az ellenzéki felfogást, hogy sok éve azon fáradoznak, hogy Brüsszel befagyassza Magyarországnak járó uniós forrásokat. Tiszta Orbán. És egy magyar politikai erő sosem várhatja el, hogy külföldről befolyásolják a magyar választásokat. Figyeljünk! Ha a magyar rendszer egy szélsőjobboldali rendszer, akkor nincs az az eszköz, még a külföldi segítség is, amely ne volna felhasználható egy ilyen gyalázatos politikai rendszerrel szemben. A kommunistákkal szemben egy nyugati támogatású ellenállási mozgalom, a fasisztákkal szemben egy nyugati támogatású ellenállási mozgalom legitim és értelmes, amennyiben van lehetőség rá. Természetesen nem voltak ilyen lehetőségek, és most sincs. Sajnos a magyar lakosságban nincs egy olyan nagy réteg, amely radikálisan erőt felmutatva szembe merne szegülni ezzel a rendszerrel. Jó, de azért hagyj szóljak közben, tehát az alapállítás ne legyen már gond, hogy a magyarországi történésekről a Magyarországon lakó polgárok döntsenek. Ez lehet, hogy nem tetszik valakinek, hogy hát de jó lenne, hogy valaki segít, ne segítsen kintről senki. Németországban Hitler alatt a lakosság túlnyomó többsége Hitler mellett döntött állandóan. Mi az, hogy rájuk kell bízni, hogy Hitler mellett döntsenek. Természetesen rájuk van bízva, és elég nagy tragédia, hogy a magyar lakosságnak egy jelentős része... De akkor ki mondja meg, Ungvári Rudolf mondja meg, hogy ki, tehát hogy ki legyen a miniszterelnök? Ha valaki Orbán mellé áll, ha valaki Hitler mellé áll, akkor ezt én nem akarom tiszteletben tartani. Slussz! Ez egy demokrácia mellé, egy demokrácia elleni fellépés a részükről, és egy diktatúra támogatása. Miért tartsam én tiszteletben azt, hogy egy engemet elnyomó, semmibe velő diktatúrát, aki az európai értékek leglényegesebb elemeit tiporja sárba. Nem kell tiszteletben tartani, meg lehet győzni arról, meg lehet próbálni meggyőzni az embereket, hogy ne tegyék. Ezek meggyőzési folyamatok nagyon nehezek. Hogy külföldről valaki segítsen abban, hogy itten leváltsak, azért az tényleg nagyon... És egyébként, hogyha valaki magyar politikusnak indul, és hogy Magyar Péter éppen magyar politikusként próbál érvényesülni, azért azt szerintem alapvetően érthető, hogy azt mondja, hogy itt a magyar emberek tudnak változást hozni, más nem. Mert valójában tényleg így van. Ha külföldön bárki segít... Ebben a helyzetben az Orbáni politika folytatása más eszközökkel, megállapítom, hogy nem értünk egyet, nincs ezzel semmi probléma, baj nincs vele, ennél szörnyűbb dolgok azért is történnek. Az Európai Unió legfelsőbb vezetői szintjén sokszor elhangzott az, amit Stumpf András mondta, hogy ezt a magyaroknak kell megoldani. Az eszközeink, a demokratikus eszközeink beavatkozással hát nyilván nem, de egyébként is próbálkozik a pénzek visszatartásával, kötelezettségszegési vizsgálatot, stb. De egy idő után azt mondja, ha ez nem eredményes, a magyarok így döntöttek. És ezt igen, döntenek, de akkor rekesszék őket ki.
Hát úgy, ahogy vannak, akkor nincs helyük az Európai Unióban. Nekem? És slussz, nehogy már engem rekesszenek ki egy rossz kormány miatt. De rekesszenek ki, az egész országot rekesszék ki, ha az egy ilyen szélsőjobboldali diktatúrával válik. Rudi, pontosan semmi értelme, te is ezzel adod fel a labdát Orbánnak, amikor azt mondja. Nem érdekel, feladom a labdát Hitlernek, mikor fellépek az ellen, hogy a zsidókat nem lehet üldözni. Slussz, nem tárgyalok erről. Oké. Okay. Jó, mindesetre a magyarnál van egy olyan, hogy azt mondjam, a szuverenitás és az európai értékek harcában ő egyértelműen a szuverenitást említi, márpedig ez semmi más, mint az Orbáni rendszer folytatása más eszközökben, és az a nagyon érdekes, és ebben a beszélgetésben is egyértelműen megjelenik, hogy ennek a az egész szélsőjobboldali Orbáni tendenciának beérett a gyümölcse, és még ti sem értitek, hogy mennyire radikálisan kellene ezt úgy, ahogy van, mint az ördögtől valót elutasítani. A magyar politikai kultúrában annyira átitatódott már minden ezzel az autoriter gondolkodással való megbékélés szellemével, amely a leginkább szörnyű, és nagyon érdekes, hogy a bolsevisztikus rendszer, mint amilyen az egész államszocializmus volt, ott megpróbáltak felépíteni egy ideológiai felépítményt a baloldali, szélsőbaloldali kommunista-bolsevista megváltás jegyében. Felépíteni nagyon nehéz valamit, és lehetett látni, hogy 89-ben ezt így elsöpörte a történelem, igen, de lebontani egy csírázó demokratikus közvéleményt és közgondolkodást nagyon gyorsan és nagyon hatékonyan lehet, és az Orbáni rendszer megoldotta, hogy a magyar lakosságnak még a demokratái is valamilyen módon alkalmazkodnak ehhez a rendszerhez. Igen. Jó, hogy a bolsevizmust itt említette beszélgetőtársam, mert a helyzet az, hogy én a szélső jobboldali rendszer helyett simán használom a bolsevik típusú rendszert erre a maira. Tehát, hogy az, hogy ahogy ezt fölépítettek, ahogy működtetik, ahogy a propaganda működik, tehát egy soft bolsevik rendszernek is nyugodtan leírhatjuk, és akkor nem kell viszont a jobboldali fogalommal operálni. Miben jobboldali? Tehát a Rákosi Mátyás is szagolgatta ott a búzakalászt, és baromira nagy nemzeti volt. A kádárizmus alatt készültek egyébként sokkal jobb filmek, nagy nemzeti filmek kulturálisan, mint ma a Talpra Magyar Féle Borzalom, tehát hogy még minőségben se sikerül elérni, de alapvetően szerintem ezt nyugodtan értelmezhetjük egy neo-soft bolsevik rendszernek is. Abszolút. Tehát használja is az ellenzék, hogy ami viszont a pártállamiság a lényeg. Nem, itt nem a tartalom a lényeg, hanem a hatalom gyakorlásnak a módja és iránya. És az pedig a pártállamiság pontosan akkor, amikor kirúgják Tar Zoltánt a munkahelyéről. Azért, mert felszólalt egy rendezvényen, ahol egyébként az államról egy szót nem mondott. Nem mondott semmit a kormányról se. Azt sem, hogy le kell váltani a kormányt. Mint református lelkész, Balogh Zoltán távozását követelte. Egy egyházi személy, egy egyházi személyét. Egy püspöknek a távozását, ezért kirúgják az állam által fenntartott. Mint hogyha a kormány, meg az állam ugyanaz lenne, mint hogyha a párt és az állam ugyanaz lenne. Ez pártállami működés, és ez ebből a szempontból szerintem ez a lényeges, a hatalomgyakorlás módja a lényeges, nem a szósz, meg az ideológia, amellyel ezt egyébként megmérve azt, hogy minek van éppen nagyobb támogatottsága, hogyha ilyen demokratikus keretek között kell mégiscsak pártállami rendszert építeni, akkor megmérik, és hogyha azt látják, hogy igen, a többség az erre vevő, akkor ezt csinálják. Ami viszont a Magyar Péternél nagyon izgalmas, és ez a szuverenitás kérdés. A szuverenitás nála még nem alakult ki, hogy mit gondol erről, mert ez az idézet, ez valóban stimmelt, amit Ungvári Rudolf itt mondott. Na de közben azt mondja, hogy ugye ő azt mondja, hogy elutasítja a föderális Európát, mert ő a szuverenitás pártján áll, ez tényleg eddig az Orbáni szöveg, de közben azt mondja, hogy ő csatlakozna az európai ügyészséghez. Bocsánat, az európai ügyészségnél föderálisabb történet valóban nincsen, az arról szól, az már hogy olyan, mint egy államszövetség. Bizony, az egész unióra van egy ügyészség, amely vizsgálhatja az ügyeket Magyarországon. Talán ezek azok a finom különbségek,
beszélgetések, amelyek a rendszer kritikáját is adják, és ettől retten meg egy picit Orbán, hogy jó. A saját alapállásán lévő ember látja az ő elhajlását. Igen, csak hogy a kettő nem fér meg együtt. Tehát, hogyha azt mondom, hogy én már pedig a szuverenista oldalon vagyok, és elutasítom a föderális Európát, akkor nem támogathatom az európai ügyészséghez való csatlakozást, hiszen az a föderális Európának egy vívmánya. Valójában. A sonfalás azt mondja, hogy ez zűrzavaros. Ez még zűrzavaros, de hogy szerintem azért kell egyébként, abban szerintem egyetértünk Ungvári Rudolfa teljesen, hogy mivel az alaphangulat azt megteremtette azért az Orbánizmus is, meg szerintem nem az Orbánizmus teremtette, csak részben és a saját magjánál, tábormagnál tudott nagy változásokat elérni, ott óriásiakat, ott például putyinistává tudott tenni egy nagyon erősen antiputyinista tábort, vagy hát a magot, de alapvetően a társadalomban szerintem mindig ezek az érzületek voltak inkább jelen, és ezt erre inkább rá kellett érezni. Hogyha itt nem a Fidesz törzsmagról beszélünk, mondom, hanem szélesebb körben a társadalomról. És ez a társadalom természetesen még mindig ugyanaz, és ennek kell tudni játszani, és ha valaki politizálni szeretne, akkor bizony el fogja mondani, hogy ő már pedig szuverenista, mert hogy azt jobban fogják szeretni. És el fogja mondani, mint ahogy ma elmondta, hogy ő a háború lezárásának a pártján, hogy ne kövesse el azt a hibát, amit Márki-Zay Péter nagy őszinteségében és nagy ellenzékiségében Gulyás Mártonnál annak idején mondott, és amelyből gyakorlatilag jó pár 10% mínusz keletkezett akkor az ellenzéknek. Ez már szerintem nem gondolatokról szól, hanem politikáról szól, ahol a gondolatoknak nem igazságtartalma van, hanem szavazat vonzó vagy vesztő képessége. Egyébként csak szabadat ne felejtsd, visszatérek, a Tárki felmérés is megállapította a 22-es a lakosság jobboldali, baloldali dihotómiában való gondolkodásáról, hogy a többség az erőskező egyszemélyi vezetés mellett teszi le a voksot. A biztonságérzet miatt. A magyar társadalom történetileg, ahogy a kelet-európai és közép-kelet-európai társadalmak többsége, egy viszonylag retrográd politikai fejlődési folyamaton ment végig, amelyben hatalmas szakadék keletkezett a nyugat-európai demokratikus gondolkodás világa és a közép-kelet-európai és kelet-európai államok közvélemények politikai kultúrájában. Ezt természetesen rendkívül hosszú idő alatt lehetne csak felszámolni, és jelenleg egy irtózatos visszaesés zajlik le, mert ez a visszaesés a társadalmi megváltásnak a kommunista bolsevisztikus módjához képest sokkal érzékibb, sokkal tapasztalhatóbb és élményszerűbb a lakosság számára. Ugyanis a diktatúra keménysége és felszíni szerkezete egyforma a kommunisztikus és a fasisztikus rendszereknél. Igen. Viszont a mélységi szerkezet az alapvetően különbözik, mert a szélsőjobboldali mozgalmak alapvető jellemvonása, hogy a társadalmat vissza akarják vezetni a felvilágosodás előtti állapotra, a vezér, az erő, az akarat világára és az állandó ellenségképzésre, a szélső baloldali rendszer viszont meg akarja, tökéletesíteni akarja a felvilágosítást azáltal, hogy meg akarja semmisíteni a kapitalizmust, ami a társadalom ösztönrendszere és semmi értelme ennek a tevékenységnek, egy herélt világot akar létrehozni, és ez itt soha nem volt igazán komoly érzelmi tömegtámogatása. Ez egy intellektuális képződmény volt szemben a fasisztoiddal, amely viszont egy ösztönképződmény, és ezért a lakosság számára sokkal könnyebben átélhető, őrült sikere van egy Hitlernek, és őrült sikere van egy Orbánnak. Tulajdonképpen az a csoda, hogy Orbánnak nem akkora sikere van valójában, mert azért a magyar társadalomnak legalább a fele immunis már erre a dologra, csak egy olyan rendszert alakított ki, amelyben választások után szinte megdönthetetlenné vált. Ezt szerettem volna mondani, hogy nem úgy néz ki, hogy ez egy orbánista társadalom. Itt a fele mondjuk Orbán Viktor a szavazóknak, akik elmennek választani, azoknak a nagyjából a fele Orbán Viktorra szavaz, nagyjából a fele pedig csak a hatalmi struktúrát változtatták meg úgy, hogy a manipuláció következtében, tehát például a választási rendszer, meg a megszállt állami intézmények, nem lehet ebből kilépni. Na már most a magyar ezen a rendszeren belül
akar megjelenni, hogy egy soft változatot hozzon létre, erre pontosan ráérez, és ezzel akarja az orbáni szavazókat megnyerni. És nagyon érdekes, ha azt vizsgáljuk meg, hogy a tevékenységének az eredménye alapján kinek fog használni a következő választásokon. Mert egyértelmű, hogy olyan nagy mennyiséget a Fidesz szavazói közül nem fog tudni elszívni. Biztos vagy benne? Egész biztos vagyok benne, hogy nem döntő az a mennyiség, amit elszív, viszont döntő lesz, amennyit elszív a Momentumtól és az MSZP-től. Az MSZP már nincs most hát már ezek de a igen, rendben van, de azok a csökött baloldaliak tulajdonképpen ugyanolyan csökött jobboldaliakká tudnak válni, akik az MSZP környékén vannak, és nem a mérce szélső baloldali bolsevisztikus világához tartoznak. És ezeket a szavazókat minden szipkázza, aminek az lesz az eredménye, hogy az Európai Parlamentben nem kerül bele DK-s képvisel. DK-s esetleg még bekerül, mert a DK-nak van egy nagyon kemény magja, akik meggyőzhetetlenek, de még azoktól is valami keveset el fog húzni, de momentumos képviselő nem, és a két momentumos képviselő volt az egyetlen, akik támogatták az Európai Uniót a Magyarország elleni szankciók kérdésében, és ez most már nem lesz. És ez a tény valójában csak Orbánnak kedvez, még akkor is, ha magyar egy megerősödött politikai szereplőként kerül ki ebből a választásból. És ez nagyon érdekes lesz, hogy tulajdonképpen egymással fognak megbirkózni, mint ahogy egy Nagy Imre és Rákosi próbált egymással megbirkózni. Most nincs egy külföldi állam, amely ebbe bele tudna avatkozni, tehát nagyon függ attól, hogy a magyar társadalom belső immunrendszere hogyan fog erre reagálni, mármint az, amelyik egy kicsit sajnos sokkal közelebb áll ezekhez a szélső jobboldaliságokhoz, mert lehetséges, hogy működésbe lép egy óvatossági reflex. Tehát jobb egy magyar, aki óvatosabb és temperáltabb, mint egy Orbán, aki annyira támadó és állandóan csak gyakorlatilag ellenségeket szerez magának. Itt szerintem én még mindig nem látom igazából a jelentőségét annak, hogy amiről most a műsor szól, hogy a szélső jobboldaliság a lényeg. Itt legalábbis számomra nem ez a lényeg. Azt, miközben elismerem azt, hogy a Fidesz az abszolút szélső jobbra tolódott az elmúlt, hát az elmúlt 10x évben, és szerintem viszont szépen fokozatosan, tehát nem egy mestertev részeként. A pártállamiság lebontása az viszont egy fontos téma szerintem, és az viszont egy megkülönböztető elem a Magyar Péternél, még akkor is, hogyha egyébként ilyen önellenmondásokba keveredik, hát, természetesen mondtam, hogy egy soft NER-t akar csinálni. Hát szerintem a NER-nek a lényege a pártállami működésmód, hogyha valaki nem pártállamilag működik, az egyébként, hogyha jobboldali érzelmű, attól még semmi köz a NER-hez. Tehát, hogy nem a jobboldaliság önmagában nem köt össze senkit a NER-rel. Hogyha a magyar túlengedi a gyeplőt, akkor megerősödnek a vele is szemben álló erők, és abban a pillanatban nem tudja a hatalmát stabilan tartani, azaz evez valahol a demokrácia felé, ahol minden felborulhat. Tehát nagy kérdés, hogy a magyar észre fogja venni, hogy nem szabad túlságosan elengedni a gyeplőt, mert ez mindig úgy volt, hogy akkor a szerencsétlen sa engedett a nyugati nyomásnak, és csökkentette a diktatúráját, és egy pillanat alatt megdőlt. Uh-huh. Sokan hisznek benne. Te az elején, mikor beszélgetni kezdtünk, Rudi, azt mondtad, hogy Magyar Péter egy picit a Nagy Imrei jelenség. Olyan, mint annak idején az volt, ugyanis a rendszeren belül lép föl a rendszeren szemben. De a lényeg az, hogy Nagy Imre mit jelentett a tömegek számára. Most független attól, hogy Nagy Imre egyébként mit gondolt a forradalomról. Itt is van egy ilyen szerepi lehetősége persze, a Magyar Péternek, hogy mondhat ő ezt, hogyha nagy támogatottsága van, és a támogatottságban az embereknek az a hite, víziója, hogy ez egy demokratikus, konzervatív ország legyen, ami megszünteti a lopást,
a kisajátítást, a vagyon kisajátítást, amelyik visszateszi az oktatásnak a színvonalat, visszaemeli, felszámolja a klik politikát. Már is ott vagyunk, hogy kit érdekel, hogy jobb vagy baloldali, élhető demokráciát akar. Az a vicc, hogy az Orbáni rendszer olyan mértékben beépítette magát a magyar gazdasági és kulturális életbe, hogy ezt a beépítettségét veszélyeztetni egy új kormányzati struktúrával, melyet netán a magyar képviselne, erőszak nélkül nem lehet. Ha pedig nem tudja megoldani ezt az erőszakot, akkor egy pillanat alatt bedarálják, és Orbán visszajön. Még eddig sem szaladnék egyébként előre, tehát amiről már szó volt, az a választási rendszer, amely van, az konkrétan nem teszi lehetővé azt, hogy valaki a mérleg nyelveként valakivel összefogva együtt kétharmaddal kormányozom a Fidesz ellenében, hogyha nem nyeri meg a választást. A mostani választási rendszer, ugye, és azt se tudjuk, hogy milyen lesz 2026-ban. Eddig ugyanis módosították gyakorlatilag minden alkalommal, és úgy, ahogy nyilván, ahogy a Fidesznek az kedvezett. Tehát bármikor módosíthatják, hiszen kétharmad van. És véletlenül fogják is. De ez, ha a mostani marad, még akkor sem tud olyan történni, hogy valaki másodikként befutva, mondom, a harmadikkal összefogva kétharmados többséget, vagy akár csak többséget szerez. Olyan tud csak történni, hogyha valaki megnyeri a választást, tehát magyarán népszerűbb lesz a Fidesznél a pártja, és ezért megnyeri a 106 egyéni választókerületből 103-at, akkor nyeri meg a választást, és akkor viszont kétharmadot is szerezhet. De ez az kell a mai választási rendszer szerint, hogy valaki népszerűbb legyen, mint a mostani eddig létező ellenzék, nem csak annál, hanem a Fidesznél is népszerűbb legyen. Konkrétan le kell győzni. Tehát nagyobb a mérésekben több százaléknak kell lennie, mint ami a Fidesznek van. Na most ez, hogy mennyire képzelhető el ilyen erőforrások mellett, meg ilyen beágyazottság mellett, amely mondjuk az elmúlt 14 évben meglett a kormánypártnak, amely azért valóban elég pártállamian működik. Hát no. Ez elég valószínűtlen. Ez pillanatnyilag valószínűtlennek látszik, de mindig hozzá kell tennünk egyébként, hogy a politikában az az érdekes, hogy néha érdekes, hogy néha történik olyan, ami teljesen irracionális, abszolút nem számítottunk rá, nézzünk csak itt a környéken szét. Igaz, soha nem kétharmados kormány mellett, tehát ezt azért tegyük hozzá, de Matovics hogy tűnt föl ugye Szlovákiában? Egy csomó olyan figura volt a környező szlovénoknál is egyébként, hogy pillanatok alatt, két hónap alatt valakiből hirtelen miniszterelnök tudott lenni, és győzött. Ezek a meccsek nincsenek lefutva. És van egy történelmi trend, amely ennek a szélsőjobboldaliságnak kedvez, és ez a történelmi trend nem tartóztatható föl, mert az a helyzet, hogy a lakosság túlnyomó többsége nem tud lépést tartani az emberi szellem fejlődésével, a tudomány fejlődésével és az egész világ gyorsvonati sebességű változásával, és olyan mértékű otthontalanság és megrettenés érzés fogja el a szavazók jelentős részét, amelyet nem szabad alábecsülni, és ezek táptalajai minden biztonságot ígérő hatalmi politikára. De ez nem csak a szélsőjobboldaliság jelenleg a maga érzelmi mozgósító képességével előnyben van. De és ilyen értelemben ezek a hullámzások szinte semmit nem jelentenek a fő tendenciához képest, és ezért én csak azt tudom mondani, hogy nincs semmiféle megalkuvás azzal, ami fennáll, és nincs semmiféle elfogadhatósága annak, hogy a magyar szuverenitás az EU-val szemben úgy legyen fenntartva, ahogy ezt fenn akarja tartani az Orbáni garnitúra és maga Magyar Péter is, és erről gyakorlatilag nem lehet tárgyalni. És az eredmény úgy is az lesz, hogy gyakorlatilag ebből a magyar Orbán párharcból az Orbán fog győztesen kikerülni. Nyilván, én ezt most előre itt előttetek szépen elmondom, és azt mondom, hogy ezt ki kell tudni majd bírni, és ezt csak úgy lehet kibírni tudni, ha nem vagyok hajlandó semmiben sem lelkileg
engedni. Jó, azért annyit hagyd tegyünk hozzá, hogy már egy szóba került a Meloni. Tehát azt látjuk, hogyha valaki tényleg szeretne választást nyerni, akkor mondja a nagyon kemény szövegeit, mint amit a Meloni is nyomott. De majd én aztán, mondtam, hogy domestikálódás így folyamat zajlik így van, le. Tehát az állításom az, hogy ellentétben az előttem szólóval, aki azt mondja, hogy a szélső jobb oldalnak van kizárólag esély, és ő az profitál csak a szélső jobb oldal, én azt mondom, hogy abszolút nem. Egy moderát jobb oldal is profitálhat abból az egyébként létező és nagyon jól leírt helyzetből, hogy van egy ilyen nagyon félelmetes világ, rengeteg információval, és békére, nyugalomra vágyik az ember. Egyébként az ember már csak ilyen, azt szeretné, hogy a békében meg nyugalomban élne. Abszolút jó. És ez nem a szélső jobb oldal az egyetlen út, hanem bizony egy moderát középjobb megoldás is, mint például a lengyeleknél is megoldás tud lenni, és amikor viszont a szélső jobboldali oda kerül, akkor pedig tud változni, vagy ha a szélső jobboldali szövegekkel is kerül valaki mondjuk kormányzati pozícióba, van rá bizony sok példa, mint a Meloni, hogy aztán utána mégsem úgy politizál, és nem veszíti el a népszerűségét mégsem. Tehát nem az van, hogy egy összeomlás következik, hanem mint miniszterelnök tud működni. Tehát az utolsó 3 percben bedobni, de bedobom. Az a banánhéj, ami a kegyelmi ügy miatt megingatta az addig nagyon magabiztosan működő egész Orbáni gépezetet, az bármikor lehet egy másik baláné is. Hát, és abban a pillanatban, ha a saját jól felépített imidzse megsérül, itt most a család és gyerek, és majd a migráns politikával a bevándorló és idehozott vendégmunkások miatt egy tragédia átfordítja a lakosságot, akkor megint szembenézhetünk egy ilyennel. Nagyon lényeges ebből a szempontból az, hogy a magyar azért tudott érvényesülni, mert morális problémákat vetett föl. Uh-huh. Lehet látni, hogy igen, az MSZP is, meg ez a DK is kizárólag hasi politikával hiszi az előbrejutást. Az mindenféle hülye jóléti ígéreteket igen adnak, és a morális kérdésekkel képtelenek foglalkozni. A magyar meg ezt vette föl, mert van egy törvény, hogy nem csak kenyéren és vizen él az ember. És ilyen értelemben a magyarnak ez egy nagy előnye, ezt a demagóg módon felhasználhatóságot ki fogja meríteni, csak éppen az a helyzet, hogy professzionális politikushoz képest nagyon gyengén csinálja. A Völner Sárl ügyel foglalkozik, ahelyett, hogy azt mondta volna, hogy mi az Orbán felelőssége a kegyelmi ügyben, lévén, hogy a minisztere is aláírta, és ezért Orbán a felelős. És arra hivatkozni, hogy nem tudja átláthatóvá tenni a kegyelmi ügyek folyamatát, mikor hatalomra került, az MSZP kormány előző összes kegyelmi döntéseit világossá tette. Egy perc van, András. Szerintem egyébként ez pont még az ügyesebbik, ez nem tudom, hogy meddig tart a Magyar Péter történetjelenség. Abszolút elképzelhető, hogy 2 hónap múlva már sehol nem lesz, meg az is elképzelhető, hogy eddig azért jól vette az akadályokat, ekkora tüntetést azért összehozni senki nem tudott, és most van is összehasonlítási alapunk, hiszen az ellenzéki pártok ugye egy nagyon kis csenevész tüntetést összehoztak a kegyelmű után. Tehát, hogy látszik, hogy mennyivel több ember tud mozgósítani. Szerintem egyébként az, hogy első körben még nem Orbán Viktor volt a célpont, célkeresztjében, hanem kifejezetten Rogán Antal, az politikailag jó húzás volt. Éppen azért, hogy ne tántoríts el egyből azokat, akik esetleg a Fidesz hagymahéj, legkülső hagymahéját képviselik, és lehet, hogy lehúzhatók a Fideszről. Másrészt Rogán Antalt a Fideszen belül is elég sokan utálják, nagyjából mindenki, Fideszen kívül is, tehát ő egy elég jó célpont. Orbán Viktor viszont nagyon sokan szeretik, tehát ha tetszik az Ungvári Rudolfnak, ha nem, vagy neked, vagy nekem, vagy bárkinek, ettől még tény, nagyon sokan szeretik. Nem biztos, hogy jó politikai húzás egyből odarohangálni. Másrészt az mindig nevetséges, hogy Orbán Viktor mondjon le, ugye ezt minden ellenzéki el szoktam mondani, mindenki tudja, hogy nem fog lemondani. Olyasmit mondani, ami biztos nem teljesül, hülyét csinálsz magadból. Ezt szerintem elkerülni, az egy hihetőbb cél volt, hogy mondjuk Polt Péter ezután az ügy után, vagy Rogán Antal. Az sem fog megtörténni, de politikailag szerintem egy kicsit észszerűbb volt neki így döntenie, mint Orbánozni. Sok minden változik a politikában elég gyorsan, úgyhogy ez van ma. Köszönöm szépen Stumpf Andrásnak és Ungvári Rudolfnak. Köszönöm a figyelmet Somfai Péter szerkesztőm nevében is. Szerintem ez egy never ending téma, hogy mikor térünk erre vissza. Majdnem minden műsornál azt mondom, hogy ez úgyis vissza kell erre térni, majd meglátjuk. Köszönöm a figyelmet, minden jót.